Hogyha van olyan kifejezés, hogy kocadohányos, akkor én inkább csak kocagyűjtő vagyok. Egy-egy példányt begyűjtök abból, ami így különösebben tetszik. Nem a legelső ilyen, tehát az előadás, amin voltam, az Operaház plakátkampányával kapcsolatban volt, mert az volt ilyen képregény stílus, és akkor ennek a tervezőjét meg is hívták ennek a gyűlésére, sőt, még volt olyan terv, hogy az Operaház főigazgatója is eljön, de ő végül nem ért rá. Hát az sem csak a képregény miatt, hanem mert ott egy jó baráti társaság alakult ki, aminek ez a képregény a gyűjtő ereje, az hozza össze az embereket. Hát a korosztályomnál fogva a magyar klasszikus képregényeket gyűjtöttem, és mai nap az újabb alkotókat is figyelemmel kísérem, de lényegileg a magyar képregényeket, illetve a magyar nyelvű vagy magyar vonatkozású képregényeket. Amiért nagyon szeretem, mert nem magunkról szól a képregénygyűjtés, hanem az alkotókról. Meghívja a legjobb rajzolókat, a legjobb forgatókönyveket, a legjobb témákat, voltunk már temetőben, bírósági tárgyaláson, tehát akkor a kalóz témában, a hajók készítéssel is foglalkoztunk, tehát az élet minden területére kivetítődik ez a hobbi. Alapvetően egyébként a képregénygyűjtés meg a képregény az azt mondják, hogy a lusta emberek szórakozása, de nem igaz, mert nagyon sok olyan történet van. Jó, Magyarországon nagyon sok irodalmi átdolgozás volt, és elképzelhető, hogy egy Móricot vagy egy Mixátot 8-10-12 évesen nem olvas el az ember, de képregényben elolvassa. És ha egy Jókai megtetszett képregényben, akkor lehet, hogy utána kézbe vetted a könyvet is. Tehát nem igaz, én azt gondolom, saját példámból, és persze mindenki másképp éli ezt meg, hogy nem igaz az információ, hogy a képregény az elbutítja a gyerekeket, mert elfelejtik az olvasást, nem. A vizualitásnak meg a szövegnek egy olyan kombinációja, ami ha jól van megcsinálva, akkor egyrészt felkeltheti az érdeklődését az eredeti műhöz, másrészt pedig össze tudja vetni azzal, hogy ő hogy képzelte el magában, és hogy rajzolta meg a rajzoló. Havonta egyszer az a 15-20 ember, aki így összegyűlik, és ennek a képregénykedvelő klubjának a magját alkotják. Magam fajta 50-en, 60-on, 70-en évesek, én még csak az 50, tehát vége fele, de tényleg egy kis kötetlen beszélgetés. Egy olyan dologról beszélgetünk, ami már egy teljesen más irányba ment el. Mert hogyha bemész egy könyvesboltba, vagy az újságoshoz, ott már ezek a DC Comicsok, tehát az amerikai, meg most az a japán fajta mangák, és a régi klasszikus magyar rajzolók, akik tényleg mesterei voltak a szakmának, és ahogy itt az előbb az előadásban is elhangzott, hogy gyakorlatilag grafikusok voltak, meg festőművészek is. Tehát, hogy ezt az értéket valamilyen szinten tovább örökítsük. ...1965 óta gyűjtök képregényeket. Az Elátkozott part jelent meg akkor a Fülesben, innen tudom datálni ezt a szenvedélyt, és igazániból most leszek 66 éves, tehát cirka 60 éve gyűjtögettem ezt a műfajt. És hogy végül is mi az, ami megfogott ebben, talán az a fajta tömörítő készség, ami a képregényt jellemzi. Ugye elsősorban a kép, másodszorban pedig regény, a szöveg van összekombinálva, és magát az információt, valljuk be férfiasan, jóval hamarabb, jóval gyorsabban eljuttatja az olvasóhoz, a nézőhöz, mint egy írásmű, egy regény vagy egy elbeszélés.
mint ahogy én idegbajt kapok a szuperhős képregényektől, van, aki idegbajt kap az általam képviselt irodalmi adaptációs képregényekből, mert ugye nálam 30 oldalon keresztül esetleg lefut egy emberi életút, addig egy szuperhős képregény füzetben 30 oldalon keresztül pókember átugrik egyik felhőkarcolóról a másiknak a tetejére. Fujkin Pista barátom, a Kanadában élő vajdasági képregényművész, grafikus, festőművész azt mondta, hogy vannak tábortűz emberek, akiket szívesen körbeülnek. Hát azt hiszem, hogy én is valami ilyes valakinek tartom magam. Tehát valószínűleg, ha nem leszek, akkor már nem lesz képregénykedvelő klubja se.